Rábapatty község Vas megyében, Sárvártól északra, a Rába folyó mellett. Első írásos említése 1293-ból való. A település Alsópatty, Felsőpatty és Rábabogyoszló egyesítésével alakult ki. Híres szülöttei, idősebb Prőle Károly teológus és Eszterházy László Pál megyés püspök, valamint itt élt 1818-tól Dukai Takács Judit költő. A felsőbüki nagykastély rokokó barokk stílusban épült, és a Veselényi féle összeesküvés fontos központja volt. Ablakai, kandallói, mennyezeti stukkói és a parkban álló kőkút méltó idézői a múltnak. A római katolikus templom középkori eredetű, gótikus stílusú kapuja feltehetően Anjou királyaink korából származik. Az egyhajós épület 1716-ban szentéllyel és még a század közepén kápolnával bővült. A község főutcája kerékpárúton is megközelíthető, az ide látogatókat, a rábamenti táj szépségére fogékony turistákat, panzió, valamint a helyiek vendégszeretete fogadja. A minden év júliusában megrendezett Patyi Veszős Fesztivál számos érdekes kulturális szórakoztató hagyományőrző programmal várja az érdeklődőket, különösen nagy hagyományai vannak a kosárfonásnak, sokan ma is aktív gyakorlói a mesterségnek. Stúdió.